közérdekű közlemény a napokban egy olyan döntés elé állítottam magam, amiben nem tudtam dönteni. Egy olyan eldöntendő kérdés merült fel, miszerint legyen heti 2 rövidebb, vagy egy darab hosszabb videó. A válaszotok az egyértelmű volt, és a heti 2 rövidebb videó győzött elég nagy fölénnyel, szóval ezentúl igyekszem szem előtt tartani a döntéseteket, és törekedni a heti 2 rövidebb videóra. És még mielőtt a hosszabb videók kedvelői csalódnának, annyit azért hozzá kell, hogy tegyek, hogy ezt nem fogom majd tudni mindig tartani, mert vannak olyan témák, amelyek egyszerűen szinte megkövetelik a hosszabb prédikációt. Ezért leginkább ez csak azt jelenti, mármint ez a döntés, hogy ezentúl igyekszem olyan témákat hozni, amelyeket egy rövidebb 15-20 perces videóban is abszolút ki lehet fejteni. A mai videó témája is egy ilyen téma lesz, mint az a videó hosszából is látszik. Ebben a videóban egy szerintem roppant érdekes dologról, tárgyról fogok beszélni, mégpedig az antikvitérai szerkezetről, amely nem más, mint egy ópart. Vagyis egy olyan tárgy, amely nem élik bele a történelembe. Rögtön a tárgyra térek, és azért is vetem bele magam rögtön a közepébe, mert az antikvitérai szerkezet története is valahogyan hasonlóan indult. Nagyon egyszerűen adott egy szerkezet, amit 1902-ben Antikvitéra szigete mellett szivacshalászok találtak meg a tengerben. Igazából akkoriban a szivacshalászok sem tudták igazán, hogy milyen nagy értéket is találtak, hisz mint az látszik, még megtisztított állapotban is elég kivehetetlen, hogy miről is van szó. És tény, hogy azt nem tudták, hogy mit is találtak pontosan, viszont azt tudták, hogy azonnal szólniuk kell a hatóságoknak, mert a mai videónk tárgya mellett még jó pár szobrot és ládákat is találtak. És ha egy halász egy látszólag több ezer éve elsüllyedt hajót talál, amelyben bronzszobrok és furcsa ládák vannak, akkor biztosra veheti, hogy már bizony az, amit talált, az elég értékesnek számít. Így is történt, a búvárok azonnal értesítették a hatóságokat, akik természetesen azonnal kiemelték a hajó roncsait, és persze kincseit. Azonban nem nagyon foglalkoztak ezekkel a kincsekkel, elvitték és nem nagyon próbálták meg kideríteni, hogy vajon mi lehet ez. Azt látták, hogy értékesek, de hogy mire használták, arról fogalmuk sem volt, és az igazság az az, hogy több mint 50 évig nem is érdekelt ez senkit. Sokat elmond egyébként, hogy a 20. század elején mennyire mással voltak akkoriban elfoglalva az emberek. A kincsek 1902-es kihalászása után 74 évnek kellett eltelnie ahhoz, hogy a pár száz méterre arrébb található roncsokat is megtalálják és felszínre hozzák. Vagyis csak, hogy érthető legyen, 1902-ben nagyon értékes kincseket találtak Antikvitéra partjainál, de senkinek meg sem fordult a fejében, hogy esetleg jobban átvizsgálja a környéket. Senkinek meg sem fordult a fejében, hogyha egy ilyen roncs van az óceán mélyén, amelyben nagyon sok értékes régészeti kincs van, akkor lehet, hogy több is lehet a környéken. Majd csak 74 év után, 1976-ban Jacques Cousteaunak jutott az eszébe az, hogy lehet, hogy jobban szét kéne nézni az Antikvitéra sziget partjainál, hát ha találunk még valamit. Cousteaunak, mint az végül kiderült, igaza volt, és azért is fontos az ő expedíciója a témában, mert olyan pénzérméket talált ugyanazon hajó roncsaiban pár száz méterrel arrébb, amelyekből megállapítható, hogy az az elsüllyedt hajó, amelyben az antikvitérai szerkezetet is megtalálták, hogy ez a hajó melyik korból és évszázadból származik. És akkor beszéljünk magáról a kihalászott régészeti tárgyról, amit ma már antikvitérai szerkezetnek hívunk. Szóval itt van előttünk ez a szerkezet a Krisztus előtti 2. századból. Amikor a 2000-es évek környékén ezt a szerkezetet a tudósok, csillagászok és matematikusok is elkezdték jobban vizsgálni, csak annyit mondtak, hogy nem igazán tudjuk, hogy akkoriban mire használták ezt a szerkezetet, sőt azt gondoljuk, hogy ez a szerkezet nem is a Krisztus előtti 2. századból származik, mert akkoriban még nem használtak olyan szerkezeteket, amelyek fogaskerekekkel működnek. A tudósok azt hitték, hogy ezt a tárgyat sokkal később, 1000 év múlva ejtették a tengerbe, mert nem hitték el, hogy az ókori görögök a Krisztus előtti 2. században ilyen tudás birtokában voltak, és ez a tudás főként a technikai megoldásokra értendő. A gépet ugye, mint mondtam, csak a 2000-es évek környékén kezdték el komolyabban tanulmányozni, és rájönni a működésére, és legfőbb arra, hogy vajon mi lehet ez. Több évtizedes tanulmányozás után, megismétlem, több évtizeden át tanulmányozták a szerkezetet, és arra az eredményre jutottak, hogy ez valami csillagászati eszköz lehet. Az áttörést a mi technikai fejlődésünk hozta el, ugyanis nem volt olyan röntgengép a világon, amivel a már megkövesedett szerkezet belsejébe is bele tudtunk volna látni, majd amikor ez a technikai szint elérhetővé vált számunkra,
akkor esett csak le igazán a tudósok, a csillagászok és a mérnökök álla. Ez a felvétel egy számítógép által összerakott 3D-s képet rajzol ki, az idők során megkövült és roppant törékeny szerkezetről. És csak hogy ne húzzam tovább az időt, amikor én megláttam ezt a szerkezetet, akkor csak arra tudtam gondolni, hogy bárki is legyen az, aki ezt megcsinálta 2200 évvel ezelőtt, hát egy zseni volt. De lehet, hogy a zseni is egy enyhe kifejezés. Egy olyan kb. 30 cm magas és 17 cm széles kis dobozról van szó, és ezen a képen a szerkezet egyik modern rekonstrukcióját láthatjuk, persze átlátszó borítással, hogy jól lássuk, hogy mi is van benne. Az eredeti egyébként fa dobozban volt, és arról is készült egy rekonstrukció, későbbiekben majd arról is vágok be majd képeket. Most viszont a szerkezet belseje a lényeg. Mint az látható, nagyon sok bronzból készített fogaskerék van a szerkezet belsejében, egészen pontosan 40 darab. Mindegyik fogaskerék más-más méretű, más-más mennyiségű fogazattal, viszont mindegyik fogaskerék tökéletes összhangban van egymással, és ha akár csak egyetlen egy fogaskerékből is kivennénk egyetlen fogat, például 100 fog helyett csak 99 fog lenne az egyik fogaskerék helyén, az a végső eredményben nagyon nagy eltérést okozna. De hogy milyen eredményről is van szó. Mint azt mondtam, a fogaskerekek számából sejteni lehetett, hogy valamilyen csillagászati szerkezetről van szó, és ez így is van, de nem csak egy egyszerű csillagászati eszközről van szó az antikütérai szerkezetet illetően, hanem egy elég bonyolult szerkezetről, nem hiába nevezik ezt a szerkezetet az első mechanikus számítógépnek. Én azért továbbra is maradnék a szerkezet megnevezésnél, ne rugaszkodjunk el a valóságtól, viszont szerintem a számítógép ez esetben szó szerint értendő, hisz a szerkezet előre ki tudta számolni, hogy például 500 vagy 1000 év múlva, mondjuk június 12-én épp fagyolhold vagy telihold lesz-e. Mikor lesz a következő napfogyatkozás, holdfogyatkozás, és hogy ezen a napon, 1000 év múlva, június 12-én milyen helyzetben lesz a Merkur, a Vénusz, a Mars, a Jupiter és a Szaturnusz a Földhöz és a Naphoz viszonyítva. És ami még rátett a megdöbbenésemre egy lapáttal, az az, hogy nem csak napra pontosan tudta a gép előre megjövendölni a nap és a holdfogyatkozásokat, hanem órára pontosan meg tudta mondani, hogy például 1256. július 20-án délután 16 órakor holdfogyatkozás vagy épp napfogyatkozás lesz, és most kapaszkodjatok meg, és ez szerintem nagyon jól elárulja, hogy milyen egy elképesztő szerkezetről van szó. Még azt is meg tudja mutatni ez a szerkezet, hogy a holdfogyatkozás alkalmával milyen színű lesz. Ehhez az apró kis eredményhez rendkívül sok információra van szükség, és nem is az információ a lényeg, hanem ezen információk összehangolása, szinkronba hozása úgy, hogy napra pontosan, órára pontosan a valóságot mutassa. És ez egészen egyszerűen hihetetlen. Oké, ez ma már a számítógépek segítségével könnyen kiszámítható, hisz a modern technológiának köszönhetően minden számot ismerünk az eredményhez, és nem azon van a hangsúly, hogy ezeket a számokat honnan tudták, mert valószínű, hogy akkoriban is figyelték az eget, hanem azon van a hangsúly, hogy valami orbitálisan nagy zseni képes volt ezeket a számokat, az ismétlődő ciklusokat, és minden mást, mondjuk még a hold színét is szinkronba hozni és átültetni azt egy mechanikus számítógépbe. Hihetetlen, de még a hold mozgásának sebessége és pályája is bele volt építve a szerkezetbe, ami még mérnöki szemmel is valami óriási feladat volt. Volt a szerkezetben egy kis pöcök, ez a kis pöcök itt, pirossal bekarikázom, szóval ha ez a kis pöcök a kis rés belső felén volt, akkor gyorsabban forgott a fogaskerék, de ha kívül, akkor lassabban. Ez a kis pöcök tökéletesen modellezi a hold mozgásának a sebességváltozását, és tényleg valami elképesztő, amit ez a szerkezet tud, és nagyon sokat elmond, hogy a tudósok még azzal a sok adattal, amivel most rendelkezünk a csillagászatot illetően, még ezen adatok tudatában is volt olyan fogaskerék a 40 fogaskerék közül, amelyről fogalmunk sem volt, hogy mit jelent, vagy hogy egyáltalán miért van ott, ahol. Csak több év múlva jöttünk rá, hogy ja igen, a számítógép kielemezte, és már tudjuk, hogy mi az. Most már tudjuk, de évtizedeken át fogalmunk sem volt róla. Nem érzitek, hogy ez mennyire abszurd? Van egy szerkezet a Krisztus előtti második századból, amely olyan számokat foglal magába, ami ma már minden számítógépbe bele van ültetve, sőt jobbat mondok, minden csillagász fejből tudja ezeket a számokat, mégse tudtuk megállapítani,
hogy ez meg az mit célt szolgál a szerkezet belsejében. Ha előzetesen tippelnem kellett volna még a szerkezet felfedezése előtt arról, hogy vajon a tudósok azonnal rájönnek-e majd, hogy milyen szerkezetről van szó, amit a Krisztus előtti II. Században készített egy görög mester, azt mondtam volna, hogy persze, simán. Ez nekik nem lehet olyan nehéz feladat, hisz csak nézzünk fel az égre. Műholdak tömkelege repked a világűrben, repülőgépek száza repül a fejünk fölött nap mint nap, nehogy már ne tudjunk csupán a szerkezet felépítéséből rájönni arra, hogy ez vagy az a fogaskerék mit is jelent. Hát valószínű, hogy buktam volna ezt a fogadásomat, mert ez nem így lett. Több évtizeden át sem sikerült rájönni a szerkezet működésére, és olyan egyszerű kérdésekre, hogy mit, miért, hogyan. És most nem a röntgengépekre gondolok, mert tény, hogy nem lehetett egy időben minden fogaskereket látni, kellett hozzá egy modern gép és egy szoftver, a pontosabb vizuális megjelenítés miatt, de én nem erre gondolok, hanem arra, hogy amikor már minden fogaskereket felfedeztek, láttak, lerajzoltak és modellezték, még úgysem tudták tudósaink azonnal kitalálni, hogy ez a kis látszólag jelentéktelen fogaskerék mit célt szolgálott a gép sarkában. Még így is beletelt néhány hétben a megfejtés, és ha bárki azt gondolná ezen szerkezetet látva, hogy ez csak egy egyszerű szerkezet, mi olyan bonyolult ezen? Hát, és lehet, hogy én vagyok a hülye, de nekem is órákba telt, mire teljesen felfogtam a gép működését és a technikai megoldásait, pedig tényleg nagyon egyszerűen leírták, sőt még egy filmben is elmondták, de mondom, így is kellett pár óra, amíg el tudtam képzelni, hogy mit is látok. Nem akarok nagyon belemenni a csillagászati részletekbe, és ez csak egy egyszerű, tényleg nagyon leegyszerűsített példa lesz, annak érdekében, hogy érthető legyen mindaz, amiről beszélek. Ezen a képen a fogaskerekek működése van levezetve digitálisan. Láthatjuk, hogy melyik fogaskerék hány foggal, melyik fogaskereket hajtja meg, melyikkel van szinkronban, stb. A lényeg, és amire ki akarok lyukadni, hogy a csillagászatban nem minden jön ki egészre, mármint egy egész számra. Ez azt jelenti, hogy ez alapján azt gondolhatnánk, hogy nem lehet mindent csak fogaskerekekkel megoldani, hisz nincs olyan, hogy fél fog. Vagy egy fog van egy fogaskeréken, vagy semmilyen. És így jön a megoldás. Nem azt mondta a szerkezet készítője, hogy nem. Ezt vagy azt lehetetlen megoldani, hisz nincs 29,5 fog. Ezt a számot szinte lehetetlen bevinni a rendszerbe. Hanem azt mondta, hogy oké, akkor csinálunk egy 59-es fogaskereket, plusz csinálunk még egy fogaskereket, amely azt az egy fogaskereket kétszer lassabban hajtja majd meg, így az eredmény 59 osztva 2-vel, azaz 29,5. Ez így utólag, ez egy egyszerű megoldásnak tűnhet, és én tényleg nagyon leegyszerűsítettem a problémát, viszont ez korán sem olyan egyszerű, mint az elsőre látszik vagy hangzik. Mivel egy alapvetően kis szerkezetről van szó, nagyon apró kis fogaskerekekkel, amelyek szinte már súrolják egymást, hihetetlen, hogy milyen precízen vannak ezek a fogaskerekek egymás mellé helyezve. Azt azért fontos kiemelnem, hogy nem csak maga a szerkezet technikai megoldása, hanem a benne található fogaskerekek megmunkálása is abszolút forradalmi, lenyűgöző, kimagasló. Amiről még nem beszéltem, és igazából vicces, mert a szerkezet hátulján le van írva, hogy mi mit jelent a szerkezetben. Szóval mondhatom, hogy a tudósaink nem maguktól jöttek rá egyes megoldásokra, hanem mert sikerült elolvasniuk a szerkezet idézőjeles használati útmutatóját. Összesen több mint 2000 szimbólum van a szerkezet hátulján, ami úgy alapvetően azért is kimagasló a fénymegmunkálás tekintetében, mert ne feledjük, hogy egy 30 cm-es szerkezetről van szó. Ilyen kis helyre több mint 2000 szimbólumot belevésni nem lehetett, sőt, nagyon nem lehetett egy egyszerű feladat, és egyes tudósok szerint olyan, mintha ezeket a szimbólumokat valamilyen precíz géppel vésték volna bele a gép hátuljába, dobozába. És amiről még nem beszéltem, hogy a szerkezetben egyetlen egy hiba sincs. Nincs egy mellévágás, egy belevágás, egy apró kis hiba sem, amely azt is jelentheti, hogy ez valószínű, hogy nem az első és az egyetlen ilyen szerkezet a Földön. Valószínű, hogy kell lennie még pár hasonló szerkezetnek, valamelyik óceán mélyén, és az sem kizárt szerintem, hogy idővel kihalásszák az antikvitérai szerkezet mását, amiben talán már a készítő neve is bele lesz vésve. Apropó készítő. Furcsa, hogy egyetlen egy feljegyzés sem található sehol a világban a szerkezetről, hogy vajon ki és mikor találta fel. Csupán egyetlen egy feljegyzés maradt fent egy ókori római író Cicero tollából, aki azt írja, hogy Archimédész feltalált egy olyan szerkezetet, amely képes nyomon követni az eltérő sebessége haladó égitestek mozgását.
Ha tippelnem kellene, és ha bár leszögezném, hogy a képelátható Archimedést is egy nagyon okos embernek tartom, de Archimedes művei, munkái elég jól dokumentáltak. Nem tudom elképzelni, hogy élete műveiről akár csak egyetlen egy mondatban ne emlékezett volna meg. És az én személyes véleményem szerint, és ha bár Archimedes tényleg egy kimagaslóan okos ember volt, ez a szerkezet a szubjektív véleményem szerint rajta is túlmutat. Valamint azért sem tartom valószínűnek Archimedést, mert a szerkezet hátoldalán különböző kultúrák szimbólumai, egyvelegei találhatóak. Lehet, hogy egy utazóról, egy vándor tudósról van szó, aki akkoriban elég sok helyen járt, és kikiragadta a számára szimpatikus eszméket. Ha engem kérdeztek, akkor én semmiképp sem mondanám azt, és meg sem fordult a fejemben, hogy egy földön kívüli technológiáról és tudásról van szó. Én inkább azt mondanám, hogy azért nem ismerjük a gép eredetét, azért nem ismerjük azt, hogy vajon még zseni csinálta, mert elvesztek a gépről szóló dokumentumok. Tartom magam ahhoz, hogyha az alexandriai könyvtár tartalmát nem égették volna el, akkor majd teljesen más történelmet írnánk és tanulnánk. Egy olyan történelmet, ahol a technológiai fejlődés iránya nem lineáris, és egy olyan történelmet, ahol a múlt tudósait az egekig magasztaljuk, mert ezen szerkezeteket látva ezek a feltételezhető tudósok, mérnökök, csillagászok abszolút és kétségtelenül megérdemelnének minden elismerő szót, mert ezek alapján mégsem voltak ők olyan idézőjeles hülyék, mint azt manapság sokan gondoljuk. Egy kis kiegészítés, azért is volt szükség akkoriban erre a szerkezetre, ha esetleg bárkiben felmerült volna ez a kérdés, hogy miért szerették volna tudni, hogy mikor lesz hold, napfogyatkozás, nem mindegy volt nekik. Hát nem, hisz már akkoriban is hittek abban, hogy ha a hold hatással van a tengerekre, hisz hatalmas víztömegeket mozgat meg, akkor az emberi szervezetre is hatással van, hisz a testünk nagy része szintén vízből áll. Az emberek akkoriban a holdhoz és a bolygók helyzetéhez igazították az életüket, és nagyon fontos volt számukra, hogy előre lássák, hogy pontosan 4 év múlva, március 17-én mennyire lesz jó a termés, lehet-e aznap éjszaka utazni, el lehet-e akkor vetni a gabonát, valamint, hogy ebben az évben lesz-e háború vagy sem. Hisz egyes uralkodóknál a napfogyatkozás éve felért egy abszolút katasztrófával. Plusz egy kis érdekesség is, hogy a Hublot kihívásként tekintett a feladatra, és a mérnökökkel karöltve nekiültek az antikütérai szerkezet elkészítésének, mindezt egy karórába sűrítve. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy baromi nehéz feladatuk volt, de a mérnökök elmondásai szerint azért olyan nagyon egyszerű sem volt a feladat, mert nem olyan fogaskerekekről van szó, mint minden órában, amelyek csak forognak és kész, hanem olyan fogaskerekekről, amelyek időközönként más-más ritmusban forognak, pont úgy, mint a bolygók vagy mondjuk a hold. Azt azért hozzá kell tennem, hogy ez nem a tökéletes mása a szerkezetnek, és nem tud olyan sok információt adni, mint az antikütérai szerkezet, az elkészítése mégis ennek ellenére sem volt olyan könnyű feladat. Ha engem kérdeztek, és ha a jövőben ne talán majd esetleg kiderülne a szerkezet készítőjének a neve, akkor én biztos, hogy felírom a nevét a nagykoponyák mellé, de inkább közé, mert azok alapján, amit olvastam el a szerkezetről, azok alapján bárki is legyen az, aki csinálta, abszolút megérdemli az elismerést. Tudom, hogy ez a szerkezet első látásra nem tűnik olyan kimagaslóan nagy számnak, és ha csak a saját példámból indulok ki, bennem is csak akkor keltette fel ez a szerkezet az érdeklődést, amikor jobban belástam magam a technikai megoldásaiba és működésébe, és abba, hogy hasonló fogaskerekeket csak 800 év múlva készítettek. Persze ez sem biztos, hogy igaz, mert simán lehet, hogy több száz vagy több ezer fogaskerék, hasonló fogaskerék lapít való az óceánok mélyén, amelyek sokkal, de sokkal régebbiek. A lényeg, és ha csak egy mondani valója is van ennek a videónak, akkor az az, hogy a történelem igenis tud meglepetéseket okozni, és nem szabad készpénznek venni a tankönyvben és a törikönyvben leírtakat. Ja, és még annyi, amit még elfelejtettem, és ami nagyon fontos, hogy a technológia fejlődése sem egyenletes és nem lineáris, hanem van, hogy olykor hepe-hupa, és ezt az ópartok, valamint ez a szerkezet is bizonyítják. Egyébként a téma érdeklődőinek jó pár hasonló ilyen tárgy van még a világban, amelyek nem illenek bele a történelembe. Az ezekről a tárgyakról szóló videómat a sarokba kattintva megnézheted. Én tervezek még hasonló videókat, mert van még ezekből a tárgyakból, higgyétek el, hogy bőven. Én köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és hogy egészen idáig néztétek ezt a videót. Mindenkinek további szép jó estét, napot kívánok.
Sziasztok!